Sziasztok, ez itt a Bögre Csatorna, én Balázs vagyok, és folytatjuk a Crusader Kings 3 Let's Play sorozatot ott, ahol legutóbb abba hagytuk. És van problémám. Valami nem stimmel. Nem tudom, észrevettétek, hogy mi nem stimmel. Ez a néni... hogy is mondjam, csak ez finoman. Nem volt ennyire fekete. Mármint... mindig is kicsit csodálkoztam rajta, hogy neki kicsit világosabb a bőre, mint az anyjának volt, aki ugye ilyen tényleg ilyen nagyon sötét színű volt a bőre, de az apjának meg ugye arab volt inkább, mint bármi más, úgyhogy gondoltam, hogy okay, it's fine. De betöltöm a játékot, és mindenkinek kicsit sötétebb lett a bőre. Ami azért izgalmas, mert tegnap vettem utoljára, tehát tegnap vettem fel az előző részt, és azóta nem hiszem, hogy bármi is update-elődött volna. Sőt, ha megnézitek, ide vagyok, hogy load game, látjátok? Itt még, betöltés előtt, értsétek jól, de idézőjelben rendesen néz ki. Itt még a bőre, ilyen afrikai, észak-afrikai, ilyen arab színű. Tudom, hogy ez borzasztóan hangzik, de most lapozzuk, tehát ezen most így lépjünk túl. És ez ugyanaz a mentés. Tehát ez a karakter elvileg ugyanaz, mint ez. De ti is látjátok a különbséget, nem őrültem meg, igaz? Egyértelműen az etnikuma megváltozott. És nem tudom miért. És próbáltam betölteni újra azt a mentést, és attól függetlenül sötétebb a bőre. Ami nem gond, csak miért? Mint hogyha valami változott volna, lehet, hogy valamelyik mod update elődött be. Fogalmam sincs, de nagyon-nagyon fura. Na mindegy, hát így legalább kicsit jobban szubszaharainak érezhetem magam. Na, akkor viszont térjünk vissza itt az igazán fontos dolgokra. Kanemet kell megsemmisíteni. És egy lánya született a trónörökösömnek, az elég király. Tehát azt megsemmisítem, az belefér minden tekintetben. És akkor így a legitimációm leesett sajnos. Oké, a legitimációt vissza kell szerezni, de hogy? Activity. A feast az ad legitimációt? Talán. Temetés ad, de nem tudom, kit tudnék most eltemetni. Hát el tudom temetni az unokáimat, vagy a testvéremet. Próbálj meg egy feastet nem akarok tartani, mert az pénzbe kerül. Jó, hogy lehet még növelni a legitimációt? Nem kell sok igazából. Kb. 12-vel kell növelni, ha minden igaz, de arra mindenképp szükség lesz, mert amúgy igazából rohadtul nem nincs rá szükség. Jó, semmi, nincsen rá szükség, mert van, aki emiatt most így mérges? Mert alacsonyabb a legitimációm. 10-zel mérgesebb, mint amúgy lenne. Oké, akkor mindenképpen fel kell vinnem a legitimációt magasabbra. Hát annak az egyik módja az az, hogy tartok egy lakomát. De a lakoma valószínűleg nagyon drága most, hogy már császár vagyok. 255. És az még csak jobb lesz. Hogy magasabb lesz az érték. Feast. 134. A prestige-ből nem kell sok. Véleményből nem kell sok. Figyelj, ez itt jó lesz egyébként. Spread legend. Érdekesen van legendás is. Tehát olyat is tudunk olyan feastet tartani, ami egyértelműen igen a legendáról szól. Ez nem, de így is tudom terjeszteni legendát. Tehát akkor legyen az, olyan kell. És akkor tartsunk egy ilyen feastet. És remélem, hogy kapok belőle megfelelő mennyiségű legitimációt. Próbálom itt mind maxolni azt, hogy az utódomról milyen véleményük lesz, és ez például egy jó megoldás hozzá. Legend the promoter joins. Your vessel started promoting your legend. Thank you. Mennyi idő? 3 hónap. Oké, ez nem vészes. Talán addig megmaradok, bár 65 vagyok és rossz az egészségem. Ágyban kell feküdjek. És megkaptam a Piusnik nevet. Miközben a vadászmesterem szerelmet val nekem. Ő 50 éves, tehát hozzám képest egy fiatal csicska. De, ja. Hát van, aki az idősebb nőket szereti. Állítólag hallottam ilyenről. Jó, ezen túl viszont nem fogunk több pénzt költeni, most már tényleg nem, mert szükségem van arra, hogy legyen mit ráhagyni az örökösömre.
Ugye véleményt is próbálunk most így javítani a vazalusokkal. Bakr próbál. Igen, éppen beszélgetünk. Talán most kicsit ilyen nyugi van, talán most tudok beszélni a Keep of Body Holy Site legendámról. Mindenkinek hallania kell Legend Spread Chance 25% plusz Moment of Silence, vagy Bakrot kérem meg, hogy meséljen egy történetet. Nem, Bakrnek mondom ezt a történetet, és lehet, hogy elkezdi promotálni. Nekem elég lesz, hogyha mindenki is meghallgatja a legendámat. Igazából az anyámról szól, ez a legenda. Curse this mess. Aj, ne, kiborult a chili. Small poo. Micsoda? This has generally hosted a feast, which is either swimming in food. Kaptam egy kis small boostot az egészségre, mert mindenfelé ment a kaja. Az más kérdés, hogy prestige-t azt veszítettem, de alapvetően ez így rendben van. Tudtam, annyira tudtam, hogy az esemény ki fog jönni. Amikor már így írta, vagy amikor már mondtam, hogy én nem akarok több pénzt költeni, biztos voltam, hogy az esemény ki fog jönni. 100%-ig biztos voltam benne. De hogy így, mindegy. Jó, véget ért a bulika, szerintem nem kaptam semennyi legitimációt. Mi a vihar csinálsz? Jó, Yeribador regaled you with Darmus history, oké. Okay. Here's the tampered, oké. Okay. Another tale, mondja. Talán Dumuról kéne mesélnem, igen, Dumu meghalt. Dumu nem halt meg? Azt hittem Dumu meghalt, egy másik Dumu halt meg. Kiről szóljon ez a legenda? Akit most elmondják róla, 50 Glory Gilding, Champion of Hyena, 50 Glory, 13 Dread. És itt van 5% esély arra, hogy ez a legenda, vagy hogy ebből egy legendás mag keletkezik. Szerintem ez most nem jött be. Most ért véget a bulika, és szerintem felment. Megkaptuk azt a 20 legitimációt, ami még, és az egy pont megvan. Az a szintű legitimáció, amire szükségem volt. Most már tényleg elkezdhetem gyűjteni a pénzt. Csak hát ilyen ötösével az annyira nem gyors. Még annyit tudnék, hogy esetleg pénzé váltani a titkokat, amiket tudok. You can demand payments. Tudok a lányomtól, Adjától kérni pénzt. Jó, adjál pénzt, légy szíves. Obligation paid off, nagyszerű. Kitől tudok még? A vazalusomtól. Elvileg ezek rendben vannak. Ugye a weak hookért cserébe kapom a pénzt. Az kisonokámtól. És mindenkitől begyűjtöm a pénzt, hogy odaadjam majd a lányomnak. És még egy vazalusomtól. Előre nem látható tragédia. Nri Alike, a lányomnak a férje, és a Spouse of my daughter and heir Amita, igen, lányomnak a férje, meghalt. Ne, reszteljél a pízben, halálra itta magát, egyébként 50 évesen. Ez annyira nem para, mert hogy rengeteg gyerek született, szóval alapvetően rendben lesznek. Annyi, hogy ettől függetlenül kikerült megint házasítanom. 38 éves, nagyon sok már nem fog neki bejönni gyerek. Telegdi Gézával lehetne házasodni. de az ország nem ad túl sok szövetséget. Ez viszont igen. Band of Bodrog. Nem. Mencájó vagy ki a tököm, az jobb lesz. Úgyis, vagy valószínűleg úgysem fog már onnan születni gyerek, bár még van egy 6 jó évük, akár még születhet is. Egy csomó pozi megszűnt egyébként, nem az előző rész végén, amiket nem állítottam vissza. Ha jól emlékszem. Ja, ezek a court position, meg hasonló dolgok, ezek tényleg megszűntek. Ezeket vissza kell állítani, court tutor, royal architect, High Almoner, Cupbearer, Himár, ismerős ez a név. Executioner, ő a börtönömből jön egyenest, és a személyes bajnokom, Dumu, aki próbálja elnyerni szívemet. És emellett elvesztettem a Stuartömet is. A Stuart messze, amit a left position, a court is, mert ő most hozzáment valakihez. De eddig is hozzá volt menve, csak meghalt a férje. Oké.
Most nem kell, hogy annyira nagyon magas legyen a stewardship, bár nem árt, tehát ártani nem ártana, de el tudok tekinteni egy magas stewardship-től. Viszont akkor csináljuk úgy, hogy ide hozzuk be Dugut, mert ő nagyon ért a marsal dolgokhoz. És a steward helyre pedig... hát ez mind a három szeretne steward lenni. Egyik sem ért hozzá. De egy 8 steward most azt még talán el is tudom viselni, cserébe, hogy jobban kedveljen, és így majd az örökösömet is jobban elfogadja, amint az átveszi a trónt. Igen, pardon, I do not pardon. Hát már pardon, de én nem pardonozok. Most, hogy elpusztulottam azt a király címet, most így nagyjából szerintem rendbe jött az öröklés. Az egyik lányom meg fogja örökölni, mármint a trónörökös kivételével. Adja meg fogja örökölni a Szaoi királyságot. A Deje pedig meg fogja örökölni a Darfuri királyságot. És akkor ők így el vannak ott maguknak, nem érdekel, azt csinálnak, amit akarnak. Még annyi, hogy ha maradna még időm, akkor egy Yorubalandot kéne megtámadni. Hogyha fel tudom használni ezt az Invade Kingdom Casus Bellit. Eretnekség. Ó, oh, ne, csak eretnekeket ne. You won the debate, juhú. Szóval, Yorubaland királysága. Az jöhetne. A következő császári cím, amire rá tudunk menni, az hát a Gina tűnik logikusnak. 8 földen van a szükséges 74-ből, úgyhogy logikusnak logikus, de könnyűnek semmiképpen nem könnyű. Minden esetre nem sokára megvan az 1000 presztízs, és ennyit adom a háborút Yorubaland királyságáért. Ami így néz ki. Tehát ezért az egész területért. Igbo Benu az nyilván itt nem csatlakozik, meg a teljes Yorubaland sem csatlakozik, de ez egy elég nagy nyereség lenne. Az másképp is ugyan, nem sokkal ugye ráhagyjuk ezt az egészet a lányomra, hogy ez neki mennyire lesz nehéz egyben tartani, az egy jó kérdés. Mert valószínűleg ők nem fognak túl hamar betagozódni, meg túl hamar megkedvelni. És nézem a vazalusokat, hogy ki mennyire kedvel. Azért van itt szvéjelni való. Eri Tunchu, téged nem tudom miért szvéjeltelek, szerintem volt földet, csak azért szvéjeltelek, hogy elvehessem tőled. És már azóta elvettem tőled, szóval siker. Siker egyenlő elérve. És megvan az 1000 presztízsem arra, hogy Yorubalandot megtámadhassam. Van két szövetségese, de... Ah, mondjuk az egyik a Songhai. Nem akarok Songhai-en háborúzni. A Songhai a barátom volt, csak elmúlt. Pedig ki kell mindenképpen használni ezt a Castles Bellit. A másik lehetőség Nubia, de Nubiának még több szövetségese van, bár mondjuk egyik se Songhai, to be fair. Ezek mind külső szövetségesek, tehát ezek számítanak. Nubiától el tudnám venni az Invade Kingdom Castles Bellivel. Hát egész Nubiát. Mondjuk. Akkán van még itt opciónak. Gyakorlatilag bármit választhatok. Csak a legtöbbnek nincsen igazából értelme. Csak a Yorubaland a jó választás, viszont ahhoz, hogy ezt megtehessem, ahhoz meg kell szüntetni a Songhai szövetségét. Kov Oduvuvuva és Takama Bint Yabdas szövetsége, vagy Fritje hozta el ezt a szövetséget. Ha őt meg tudnám gyilkolni, vagy őt, vagy a feleségét. A feleségére jó esély van. Mennyi idő ez? 23 hónap. Hát, hogy 2 évig életben maradok, az egy jó kérdés. Kov ududuvu vördöda. Mi a férje meg akarja ölni őt? Az kem. Tehát a férje sem nagyon kedveli. Akkor hívjuk már be a férjét, és senki más nem. 15 aranyért megöli a feleségét a férje. Ó, az a hitvesi szeretet, az... 95%, 13 hónap. Na ez jó lenne, mert akkor megtudnám, akkor véget érne, felbomlana a szövetségük, és simán meg tudnám találni. Meg tudnám támadni. Becomes your best friend. The Maesong is a maid in the court that will gain a grandeur modifier. Ez nem hangzik rosszul. The Maesis song. Én szeretem, hogyha vannak barátaim.
És akkor most még kaptam hozzá tárgyakat is. Ez a Macy's Song, plusz egy Cold Granger bonus. Plusz egy, értitek? Powerful Western Country, Text Contribution plusz 2, Prestige 0.02. Ez rengeteget jelent nekem. Csak nem látszik, de nagyon szépen köszönöm, és örök barátok leszünk, vagy valami ilyesmi. Lower Gourmand Conquest of Yamana. Jó, ez teljesen rendben van. Royal Court 4-es szintre felugrott. Remek. Hát most már csak igazából annyit szeretnék elérni, mielőtt meghalnák, hogy sikerüljön a kill, és elindíthassuk a háborút. 10 hónapig életben maradni, hát 66 éves vagyok. Nem tudom, ez mennyire fog sikerülni. Hogyan legenda? 176 báróságban terjedt el. Szépen lassan terjed az a helyzet. Tényleg szépen lassan terjed. 4 aranyat, 4,5 aranyat belőlünk minden hónapban. Ami azért érdekes, mert összesen 5 arany most a profitom. Tehát nagy része az ebbe megy bele. Ebbe a dologba. Hát jó. Kicsit jobban kedvelnek most már a tanácsnokaim. Bár a plusz 100 nem tudom, hogy tudnak jobban kedvelni, de megoldják. Akarunk itt, szerintem el akarjuk kezdeni a térítést, még akkor is, hogy a 17 évig tart. Le tudnám cserélni, de okosabb nincsen nála a Namanjénél, úgyhogy maradhat. Justice and Secrecy. Furán viselkedek mostanság, hogy itt plotolgatok meg minden. I do what I must, meg kell tennem, hogy meg kell tennem, viszont a stresszel jár. Vagy, hogyha meg kell tenni, akkor jól kell megtenni. Minus 20 skin power. Ezt azért választhatom, mert igazságos vagyok. Ennek szerintem nem lesz nagy hatása. Nem, ugyanúgy 95-ön maradt keppelve. Ez a dolog. És 9 hónap múlva, akkor mehet is. Sajnos nem vagyok türelmetlen, mert akkor meg tudnám gyorsítani. És most lennék türelmetlen, csak ezért az egy dolog miatt. De jó lesz ez így is. A Demand Paymentben van-e valami, ami esetleg ér egy fabotkát is? Hát nem látok. És itt van ez a két arc, aki szeretne szövetséget kérni. Nem, szeretne tanács tagságot kérni. Ezzel meg szintén nem tudok sajnos mit kezdeni. Ó, ne, rájöttek az involválásra. Arra nem, hogy én voltam. De hogy van ez a plot, erre így rájöttek. Le is ment a szintje 51-66-ra. Akkor a karavánmestert is behívjuk 13 aranyért. Ezek nagyon kevés pénzek. 13 aranyért, az nem túl sok. 71-86, tehát a 95-95-öt nem kaptuk vissza. Ő már 56 aranyat kér valamiért. Ő meg őszinte 12-t. Még akkor őt is behozzuk. 87-95, jó, tehát a Secrecy az 95, a siker rátája 87. Az ahhoz képest amúgy egy egész jó szám, hogy tudva levő ez a plot. Gift Artifact. Misztikus lámpa. Köszönöm szépen ezt a misztikus lámpát. Kirakom ide a hűtőre. Ez ad nekem 0.08 prestige, 5 Cold Granger bónusz. Elég érdekes ennek a lámpának a dizájnja, nem fog hazudni. De gondolom ezért ilyen különleges. Omanhene Ullermiről megtudtam, hogy ő egy vanker. Vagyis azt, hogy megtudtam, hogy egy gyilkos. Lehet, hogy ezt fel tudnám használni a plotolás során? Esetleg, hogy ő is segítsen be? Nem hiszem. Nem tudom. Ugye a Yorubalannak az uralkodója. Őről tudtam meg, hogy egy gyilkos. Asupromote Legend. Azt meg tudom úgy csinálni, hogyha először megblackmailelem. Bár igazságos vagyok, és az nem tenne jót. Nekem. Na mindegy. Igazából ez teljesen rendben van, és közben sikerült megölni a hölgyet. Akkor most Yorubaland elveszette a Szonkai szövetségét. Tehát akkor invádolhatom. Figyelj, minden jól alakult végül is, ha belegondoltok. Sikerült valamit elérni ilyen skimmelgetésekkel. Kicsit
ilyen kicsit magától értetődő volt a dolog, de ha működik, akkor nem hülyeség, úgyhogy én abszolút adom. És akkor még az utolsó háború, amit elindítunk, az ez lesz. Igen, trusting leash for 3 years, yes. Szóval elindítunk még egy utolsó háborút, nem is kell mindenkinek összeállnia. Lett egy új szövetség, Songhai. Oké. Visszaszerezte 0.25 másodperc alatt a Songhai szövetségét. Gondolom volt még gyerek ott, ahonnan az jött. Azért van Songhai szövetsége, mert a fiát hozzáadta egy másik lányához. Jó. Akkor megküzdünk vele is. Közben melankólikus lettem, ami hát nem tesz szuper jót az egészségnek. Megint egy legendás, skilles ember. Jó, ezt most nem tudom szponzorálni, tehát hogy mindent értek, és elmondtam az előző részben, hogy hogy állok ehhez. De egyszer már ez nem fér bele. Tehát, nincs rá pénzem, na. Most akkor gondolom, persze, hogy Songhai is csatlakozott a háborúba. Hogy ne csatlakozott volna. Persze így is erősek vagyunk. Megtaláltam a lelkitársam. Így is elég erősek vagyunk, így is kétszeres a túlerőm. Csak sokkal jobb lett volna, hogyha ezt így nem csinálja. Megvan a lelkitárs. Murder Halls and Priests Halls. Ó, lehet egy deviáns. Csak azra az a baj, hogy pénzbe kerül. Szóval. Próbáljuk meg, hogy ne. Most nem, nincsen összehívva a teljes hadseregem. Ugye 14 ezer a teljes szám, és nekem most van így 7 ezer. Konkrétan a fele van összehívva. A menetárzók azok itt vannak, inkább a levik maradtak otthon. Nekem pedig rá kell kókuszálnom, rá kell fókuszálnom Yorubalandra, mert ezt most el kéne foglalni addig, amíg élek. De ez, hogy melankolikus vagyok, ez nem tesz jót, mert ez moderate penalty-t ad, és ott is van haldoklok. Ajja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 jj
a melankólia ellen nagyon sok hatószer nem ismert. Összehívom ide a maradék seregemet, mert érkezik északról Songhai. Megpróbáljuk őket most legyőzni. Úgyhogy átküldöm a menetármzokat és a lovagokat. Erre biztos van jobb módszer is. Még itt viszik az ostromot tovább ezek a... ez a hadsereg. Van-e ostrom tábornok? Van egy. Bár ostromgépeket nem ismerünk, de ostrom tábornokunk az van. És akkor ezekkel kéne valahogy felmenni északra és megküzdeni. Az más kérdés, hogy akkor viszont van esély rá, hogy ők meg, az ellenség meg innen is megérkezik. De szerintem, hogy 6400-as sereget nem fog csak úgy legyőzni a semmiből. Nyilván elmenekül, úgy azért... Hát nem szeretem én ezt a menekülgetősdit. Van egy olyan... Rosszat jelöltem ki? Nem. Nem. Ez nem kapta meg a jó tábornokot, az tény. De van-e olyan, aki akivel esetleg van esélyem elkapni? Mert hogyha nincs, akkor... Hát már pedig nincs. Akkor ez remek lesz. Mindegy, kiírjuk a Dumut. Ugye jó, ő a lelkitársam talán? Na itt ő kanyar felé ment, én nem. De ezt természetesen ez sem akadályozza meg abban, hogy gyorsabb legyen. Mint én. Ez az ostrom eltart 7 hónapig. Oké. Secret exposed, mindenki menjen börtönbe. Oppot sikerült végre elkapni egy részét. Hál' Istennek. Na, ez is meg lesz, mégsem lesz este. És meghaltam. Na most kezd igazán trükkös lenni a helyzet. Az öröklés az pont úgy alakult, ahogy elterveztük. De a többi? New Serena, whatever, you get a High Kingdom. Elvesztettem jó párat, lett egy örökösöm. You could inherit a legend. Igen, szeretném. Hogy inheritelek egy legendát? Start owning, így. Jó. 180, semmi előre lehaladás nem veszett el. Kell egy krónikás, aki himár lesz. És neki a feladata, hogy terjessze ezt a legendát. Mit kell még összerakni? Hát a teljes tanácsot. Kezdve a High Shamannal. Oké, okay, a High Shaman. Ja, a High Shaman, mert rossz a vallásom. Oh, várj, rossz a vallásom.
Mi az, hogy akamánizmus? Ezt már ezerszed meg... Mi az a hülyeség? Akamánik. Nincs is ilyen. Volcanic veneration, sacrificial ceremonies, megalitic construction. Szuperül hangzik, de ez nem fog működni itt. Úgyhogy... nagyon gyorsan át kell váltanom. Convert to faith. 1600! Jó, amúgy nem sok hiányzik. Konkrétan 100 hiányzik. Honnan tudok szerezni gyorsan 100 pályatit? Sehonnan. Ez kicsit meg fogja nehezíteni a dolgokat, nem fogok hazudni. Mert mindenki gyűlölni fog. Remek. Próbálok összerakni egy megfelelő tanácsot. Mert ennek ugye, ennek a csajnak már megmondtuk, hogy ne csináld, ne legyél hülye, és akkor más volt a vallása. És most meg valamiért úgy döntött, hogy ő akkor így a világ összes vallása közül pont ezt fogja. Pont erre fog áttérni. Háj, sámán, azt sem tudom, milyen a vallásunk. Milyen val? Unreformed North African Faith. Tehát egy észak-afrikai hit. Akamánizmus. A innen jön valamiért, a Kanári-szigetekről, de... miért? Amúgy izgalmasnak hangzik, a vulkánokat szeretik, meg önmagukat, nem, másokat feláldozni az isteneknek. Executions earn piety. Akkor meg is van, honnan fogsz szerezni piety-t. Biztos, hogy van kit, aki kivégeznem. Például téged, nem téged, téged. 50 piety. Kapok stresszt is, ez mindegy. Szeretnék magammal hazavinni párat, így, és talán most már lesz elég hitem, hogy konvertáljak. Nem, hiányzik egy darab. Egy, nem viccelek, egyetlen egy hiányzott. Semmi gond, van még kit kivégezni, azt te leszel, és akkor most már talán át tudok térni anyám hitére. Mi az, hogy will convert? Mert ezek... Ezek alapból borik, ezeknek nem kell konvertálódni, mindegy. Jó, good. Te csatlakozz hozzám, mert egy okosnak tűnsz, és akkor most megtértem anyám és az őseim hitére, amit majd valakinek egyszer meg kell reformálni, ami valószínűleg nem én leszek. De valakinek meg kell majd reformálni, és akkor most már lehetünk barátok, igaz? Most már egy mindenki kicsit jobban, kicsit nyugodtabb ezzel kapcsolatban. 23 mínusz... Jó, ezek már nem olyan rossz számok. Nem is olyan jó számok. De nem is olyan rossz számok. Ki ez a nullás Ina? Ennyi már innen. Hol van az a nő, akit most hoztam magammal? Ez... ő... mármint... nulla. És ráadásul elveszett az előrehaladás is. Na mindegy, kiküldöm oda. Meg majd kell egy férje, aki segít. 8x8 a domain limitem. De az rendben van. Még ezt a csatát megnyerjük, aztán utána véget vettek ennek a mai résznek, és a következőre marad az, hogy ha vannak lázadók, akkor megküzdeni velük, vagy vannak frakciók, akkor megküzdeni velük. Ott is van már egy frakció. Annyi, hogy még egy temetést kell majd szerveznem az anyám részére. És az majd segít a stressz csökkentésben is, mert most ugye szuper stresszes vagyok, meg a legitimáció növelésben is. Találkozunk akkor, köszönöm a figyelmet, sziasztok!